Zsolt egy nagyon-nagyon szeretnivaló ember volt, szerintem azért, mert nagyon jó szándékú volt, nagyon jó szívű ember, és nagyon vidám, és volt olyan természetesség, hogy amikor azt érzed, hogy valaki teljesen önazonos, semmi megjátszás nincs benne. Volt benne egy jó értelemben vett, letisztult egyszerűség, hogy nem bonyolította túl a dolgokat. A mindennapi életben is úgy élt, mint ahogy a hegyen élünk, hogy az alapvető dolgokra koncentráltunk, ott van egy letisztult világ, adottak a feladatok, ott a hegyen nem is szabad túl bonyolítani a dolgokat, és ő valahogy a mindennapi életben is úgy élt. Tehát, hogy ő igazi hiteles ember és hegymászó volt. Az az ember hosszú távon elégedett, aki megéri a saját hatékonyságát, azt, hogy ő tud tenni az életében, tud változtatni maga körül, magában tud dolgokat elérni. Pont a tanult tehetetlenség szöges ellentéte, ami a depresszióhoz vezető út. Van egy visszajelzés arról, hogy én működőképes vagyok, jól működök, célokat tudok kijelölni, azt el tudom érni, az egy fantasztikus dolog, akkor távlatok nyílnak. És hogy egy mászás után is ezt én át tudom élni, mert a testem fizikailag visszajelzést kapok arról, hogy én tettem magamért valamit, és fizikailag ez egy baromi jó érzés, amikor előtölti el az embert, és megvan az a tudat, hogy én most megdolgoztam, és valami jót csináltam, és akkor hosszú távon ez oda vezet, hogy igen, én hatékony vagyok, én tudok tenni önmagamért, és az életben jelölhetek ki célokat, és tudom vinni valamire. Az ő élettörténete számomra irigylésre méltó. Az, hogy valaki ennyire dedikálni tudja az életét annak, amire született, ami számára sokáig a legfontosabb volt. Nekem azt üzeni, legyünk bátrak, és merjük azt az életet élni, azokat a dolgokat csinálni, amik úgy egészen a szívünkből jönnek, és lehet, hogy bátorság kell hozzá, nagyon egyedi elhivatottság mindenkiben, amit felismer önmagában, és hogy ezt úgy merjük a bátorságot, meg a fáradtságot venni ahhoz, hogy ezt aztán élni is tudjuk.